Sokan azt hiszik, hogy a billentyűzet legfontosabb eleme a switch, pedig a keycap mindennél fontosabb. A billentyűzet sapkák meghatározzák a billentyűzeted dizájnját, ez az, amit legelőször látsz, ez adja az első benyomást, ehhez érsz legelőször, és nekünk magyaroknak az ékezetes betűk miatt különösen fontos. Van egy kevésbé ismert módszer, amit a videó végén elárulok, hogy hogyan lehet neked is egyedi keycap szetted a billentyűzetedhez. Antal Jani vagyok, 13 éves korom óta foglalkozom számítógépekkel, és hát mostanában billentyűzeteket építek. Sokan alábecsülik a keycapek szerepét, pedig ezek nagyon sok mindent meghatároznak. Ez adja a billentyűzet karakterét, vizuálisan és tapintásra is. De még a hanghoz is hozzájárul, nagyon sokat számít, hogy milyen keycapeid vannak. Egyben ez lehet a legköltségesebb eleme is a billentyűzetednek, hiszen ha egyedi és különleges anyagból van, akkor sokba fog kerülni. Viszont létezik egy olyan módszer, amellyel neked is lehet majd egy tökéletes keycap szetted, olyan, amilyet szeretnél. De nézzük meg, hogy mi az a 3 legfontosabb dolog, ami egy keycapet meghatároz. Az egyik legfontosabb az anyag. A második legfontosabb pedig az, hogy milyen feliratú a billentyűzet, és végül, de nem utolsó sorban muszáj megemlíteni a billentyűk profilját is, amelyet oldalról nézve szoktunk vizsgálni. Ezek nagyon-nagyon fontos dolgok ergonomiai szempontból és gépelés érzet szempontjából is. Nézzük sorban. Kezdjük az anyaggal. A legismertebb és általában a legtöbbet használt az ABS. Az ABS, ez sima, fényes, színes, gyönyörű szép felületet ad, sajnos azonban egyre jobban kifényesedik a használat során. Ennek viszonylag világos, magas hangja van, és hát eléggé kedvelt a double shot gyártásnál, amiről majd mindjárt beszélni fogok, hogy mit is jelent. A másik ilyen anyag, amit széles körben használnak, a PBT. Ez egy lényegesen érdesebb, mattabb anyag, viszont sokkal, de sokkal időtállóbb, mint az ABS. Ráadásul a hangja is mélyebb egy kicsivel, és ezeket általában nem double shottal, hanem úgynevezett die-subbal szokták gyártani. Erről is lesz szó mindjárt a következő részben. Van még egy harmadik, sőt, negyedik és ötödik anyag is, de a harmadik anyag mindenképpen a POM. Ez nagyon-nagyon sejmes felületet ad, nagyon siklik rajta az új és gyors gépeléshez ideális, kicsit olyan zselés érzete van az embernek, amikor hozzáér, nagyon kellemes. Csúszós, prémium érzés, nagyon ritkán lehet hozzájutni, és ha hozzá lehet jutni, akkor nagyon drága. Van még a polikarbonát, amelyet azért érdemes megemlíteni, mert az új RGB billentyűzeteknél ez rendkívül népszerű, mégpedig azért, mert alapvetően átlátszó anyag. Az RGB barát billentyűsapkák közé tartozik az úgynevezett pudding stílus, amely úgy néz ki, hogy felül van egy festett réteg, a billentyű alsó része pedig teljesen átlátszó, és a betűk is így működnek. Tulajdonképpen az úgynevezett shine through metódussal átvilágítják a karaktereket a billentyű keycapjain. Nagyon szép egyébként. És van még egy utolsó anyag, amiről mindenképpen beszélni szeretnék, de remélem, hogy nem fogtok vele találkozni, ez a PVC. Ez a legeslegolcsóbb és egyben a legrosszabb minőségű anyag. Szerencsére ma már nagyon ritka, és remélhetőleg a Keep világából teljesen ki is fog kopni. Arról nem is beszélve, hogy büdös is. Vannak aztán az egyedi anyagok is, mert muszáj megemlítenünk az egyedi anyagból készült billentyűket is. Létezik fémből készült keycap set, aminek két előnye van. Az egyik, hogy tulajdonképpen soha nem kopik el. Viszont elég nehezek, viszonylag hideg érzést ad, amikor hozzáérsz. Nagyon látványos, de van aki csak díszbillentyűknek használja, például a WASD gombokat cseréli ki fém keycapekre. Van a kerámia, amely rendkívül rideg és rendkívül csilingelős hangja van, nagyon kellemes rajta gépelni, és gyönyörű szépen néz ki. Ez is igen drága. Szintén nagyon drága a fából készült keycapek, ezeket CNC-vel hozzák létre, és különféle egyéb olajokkal kezelik, illetve van, amikor csak simán lakkozzák. Természetes, organikus kinézetet ad a billentyűzetnek, nagyon egyedi tud lenni így egy billentyűzet.
Itt vannak még a műgyantából készült keycap-szetek. Ezek általában a kézműves billentyűsapkák, amelyeket csak néhány darabosat állítanak elő belőle, nem szoktak komoly szetteket készíteni belőle. Ha esetleg mégis találkozol egy komoly szettel, ami egy full billentyűzetnek a keycapjai, egészen biztos, hogy csillagászati az ára. És van még az úgynevezett gumi billentyűborítás, ami valójában nem az, hanem műanyag, és kap egy vékony gumiréteget valamilyen vegyi eljárással. Ez eléggé tapadós, és a gémerek nagyon szeretik. Van, aki csak a WASD billentyűket cseréli ki ezekre, mert nagyon kellemes rajtuk játszani. És beszéljünk az előbb említett double shot, die sub és egyéb ilyen titkos szavakról, ami nem más, mint a billentyűk feliratának a gyártásához tartozik. A double shot az leginkább az ABS anyagnál szokott előfordulni. Ez tulajdonképpen azt jelenti, hogy a billentyű anyaga 2 részből áll. Van egy beöntött felirat, és van egy külső rész, amely tulajdonképpen a billentyű kültakarója. Ennek az élettartama örök élet plusz egy nap, ugyanis soha a büdös életben nem kopik el, hát ha csak nem smirgli ujjaid vannak. A másik ilyen feliratozási módszer a die sub. Ezt többnyire a PBT anyagú billentyűsapkáknál használják, itt tulajdonképpen egész egyszerűen festik a felületet, de ez nem átlátszó, tehát az RGB billentyűzetek kiesnek ebből. Van még 2 módszer, ami kevésbé szokványos, van a lézergravírozás, amikor egyszerűen lézergravírozóval belegravírozzák a jeleket a billentyűsapkákba. Ez általában sötét színű sapkáknál is működik, de világos színűeknél jobban látszik, hiszen maga a műanyag feketére ég, ezért pillanatok alatt belekerülhet a felirat. Nyilván ez sem átlátszó. Ugyanakkor háttérvilágításhoz tök jó tud lenni mondjuk egy fehéres billentyű sapka, amibe bele van égetve a maga a jel. Vannak olyan billentyűépítők és gyártók is, akik a lézergravírozást úgy használják, hogy együtt használják a die sub megoldással. Tehát belegravírozzák a billentyű sapkába a jelet, majd a hiányt feltöltik festékkel. Ez egy elég jó megoldás, ugyanis a festék az viszonylag vastag réteg a normál die subhoz képest, nagyjából a double shothoz hasonlítható, de persze nem olyan tartós, mint a double shot. Nyilván a lézergravírozás mélységétől függ a tartóssága. És van még egy olyan módszer, amit érdemes megemlíteni, amely az úgynevezett gumitamponos nyomás. Tulajdonképpen egy egyszerű nyomdai eljárásról van szó. Egy gumi felületére viszik fel a festéket, és azzal nyomtatják rá a keycapre a jeleket, illetve van még egy újabb módszer, ami mostanában kezd teret nyerni, ez az úgynevezett UV-nyomtatás. Ez sajnos nagyon drága, és maga az UV-nyomtatók is borzasztó drága pénzbe kerülnek. Beszéljünk egy kicsit a profilokról is, hiszen ez is nagyon fontos az anyag és a feliratozás mellett. 2 profilt ismerünk, az egyik a profilozott, a másik pedig az egységes billentyű profil. A profilozott billentyű profil tulajdonképpen ergonomikus, viszont minden sora más és más keresztmetszetű, ezért nem lehet kicserélni az egyes sorokat, hanem minden billentyűnek ott a helye, ahová tervezték. Az egységes profilnál ez sokkal egyszerűbb, ugyanis itt gyakorlatilag minden billentyűsapka tök ugyanúgy néz ki, csak a feliratok különböztetik meg őket. A profilozott billentyűk általában sokkal kellemesebb, prémiumabb érzést biztosítanak, míg az egységesek sokkal kedveltebbek a billentyűzetépítők körében. A fő profilok közé tartozik az SA, ami egy igen magas billentyű profil, 16,5 mm magas, 1,5 centinél is nagyobb. Egy gömbszerű mélyedés van a közepében, és a különböző sorok meg vannak döntve. Ez igen látványos, de a magasság miatt sajnos nem nagyon lehet rajta könnyen gépelni. Az OEM, vagy OEM, ez egy közepes magasságú, 11,9 mm magasságú keycap szett, amely szintén profilozott, tehát a sorok nem felcserélhetőek. Általában a gyári billentyűzetek ilyen OEM típusú keycapeket használnak, igazából mindenre jó. Gépelni is nagyon jó, és nagyon kellemes vele játszani is. A másik ismert fajta a Cherry keycap. Ez kicsivel alacsonyabb, mint az OEM, és ez igazából 9,4 mm magasságú, tehát
nagyjából kétharmada az SA-nak, és egy kicsivel alacsonyabb, mint az OEM. Ez is profilozott, döntött, tehát azt jelenti, hogy a sorok nem felcserélhetőek, viszont nagyon kiegyensúlyozott a kényelem, a sebesség és a pontosság szempontjából. Nagyon sokan szeretik a Cherry keycapeket. Én is imádom őket egyébként. És ha már itt tartunk, említsünk meg néhány egységes keycap szetet, ilyen az XDA, ez egy szintén alacsony, ez még a Cherrynél is alacsonyabb, 9,1 mm magasságú keycap szet. Itt felcserélhetők a sorok, mivel hogy ugye egységes billentyűkről van szó, konkáv a teteje, lapos érzetet nyújt, gyors és kevesebb tapintási támpont van sajnos ezeknél a billentyűknél, tehát a pontatlanság itt megint képbe jön. És van még a DSA, ami alacsony, nagyon-nagyon alacsony profilú, 7,6 mm magas mindössze. Ő is konkáv, nagyon gyors, síkérzetet ad, és sokkal kevesebb soronkénti különbséget mutat. Vannak tehát más billentyű profilok is, vagy keycap profilok. Ezeket egyébként a keycaps.info weboldalon vizuálisan is megnézegetheted, és nem csak a hagyományos billentyűzetek profilját nézheted meg, hanem az úgynevezett CSOK profilokat, ami ugye a low profile billentyűkre vonatkozik. Itt megtalálod egyébként az Apple billentyűzetét is. Vannak magasabb profilozott fajták, mint például a KAT, ez 13,5 mm nagy magasságú, kicsit rövidebb, simább, mint az SA, van a KHM, ami az egységes változata a KAT-nek, van az MT3, ami az SA-hoz hasonlóan elég magas, viszont ez már profilozott, sokkal markánsabb a gömbszerű mélyedései és a szögletei. Van a DOM, amely magas, egységes, domború kerek teteje van, gyakran kézzel készült egyedi billentyűzeteknél lehet ezzel találkozni. És a G20, ami egy 7,6 mm-es, nagyon alacsony, egységes profilú, döntött, nagyon lapos keycap szet. Nagyon jó gyors gépeléshez. És beszéljünk még az MBK-ról, amely egyébként ultralapos, mindössze 3,2 mm magasságú, teljesen egységes profilú, és enyhén ki van kanalazva a közepe, így könnyebb rajta gépelni. Az én Piantor billentyűzetemen is pontosan ilyen keycapek vannak, a low profile CSOK billentyű kapcsolókhoz. És ahogy a videó elején is említettem, elárulok neked egy módszert, amivel neked is lehet saját keycap szeted, olyan, amilyet csak szeretnél. Vannak kifejezetten hobbistákat kiszolgáló gyártók, akik előre gyártott üres keycap szeteket árulnak, és ezekre a saját weboldalukon egy tervezőfelületet nyitnak, ahol megtervezheted, hogy hány darab billentyűből, milyen betűtípussal, milyen formában, milyen színnel, és még azt is megmondhatod, hogy milyen grafikát szeretnél látni a keycapeden. Ezekről a weboldalakról egy külön videót fogok készíteni, szeretném őket én is letesztelni, és meg szeretném neked mutatni, hogy hogyan is néz ez ki, úgyhogy egy későbbi videóban mindenképpen találkozol velük. Írd meg, hogy te melyik anyagot részesítenéd előnyben, illetve találkoztál-e már ezekkel valahol, és hogy egyáltalán neked számít-e, hogy milyen anyagból van a billentyűzeted keycapjei. És hogyha mélyebben érdekel a téma, akkor itt lesz egy videó, hogy tovább tudj haladni, abban a videóban találkozunk. Szia!